Nevem Tjeklák Patrik, Csákvárról jöttem, 20 éves vagyok. Falusított Márk vagyok, 19 éves vagyok. Azért lettem asztalos elsősorban, mert mindenképpen egy olyan szakmát szerettem volna választani, amit mindenképpen a két kezemmel tudok csinálni, kreativitást igényel, és tudom kicsit magamat hajtani. Tehát, hogy mindig picit jobbat teljesíteni, vagy picit mindig előrébb haladni, akár egy adott munkával, egy adott szakaszban, és másrészt meg szeretek fával dolgozni, és ez segített abban, hogy megtaláljam azt a tökéletes És szakmát. mikor a pályaválasztás előtt álltam, mindenféleképpen egy olyan szakmát szerettem volna választani, amiben egyénileg el tudok indulni. Azért szerettem volna mindenképpen duális képzésben maradni, vagy ide jönni, mert én jobbnak éreztem azt, hogyha az iskolai elmélet mellett kapok szakmai tapasztalatot is egy adott céghelytől. Azért választottam, mivel a suli mellett szerettem volna mindenféleképpen valami olyan helyre eljönni, ahol nagyon sokat tudok tanulni, ugye profi gépek mellett, és hála Istennek ez a lehetőség itt ugye megvan. Mikor jelentkezni kellett, ugye nagyon sok cégnél érdeklődtem, hogy vajon hogy megy ott a munka, milyen a légkör, és erről a cégről kaptam azt, hogy nagyon jó légkör, teljesen profi gépek, és az emberek is nagyon hozzáértenek a szakmához, úgyhogy ezért döntöttem. Az Erkli Faipari Kft-t választottam, mert a visszajelzések alapján ez volt a legjobb hely annak érdekében, hogy szakmailag tudjak fejlődni, plusz nagyon, nagyon sok pozitívat mondtak, akár osztálytársak, akik itt ennél a cégnél dolgoznak, duális képzésnél ugyanúgy, vagy esetleg ismerősök, akik hallottak a cégről, vagy akár dolgoztak itt, tehát nagyon sok pozitív visszajelzést kaptam, és tudtam azt, hogy ha esetleg ide jövök, akkor tudok szakmailag fejlődni, és nagyon fontos volt nekem a légkör és az emberek, akik itt dolgoznak. Nagyon jó, nekem nagyon megtetszett, hála Istennek az emberek is nagyon jól fogadtak minket, nagyon sokat segítettek, tényleg volt, hogy amikor kérdeztünk, odébb rakták a munkájukat és jöttek hozzánk segíteni, úgyhogy ez nagyon nagy pozitívum volt. Nagyon nyugodtan kérhetünk segítséget, akkor bárkitől szívesen segítenek, és rugalmasak ők is velünk, tehát nem türelmetlenek, segítőkészek nagyon. Mindenféleképpen a gépismeret, hogy tudok beállítani olyan gépeket, amiket esetleg más nem nagyon tud. Itt a telepített nagy gépekre gondolok. Nagyon tetszett az, hogy ugye olyan dolgokat tudunk csinálni, amik egyáltalán nem megszokottak, tehát íves ajtó, akármilyen hasonló dolog, ezek nekem nagyon tetszettek, így aztán egy olyan tudást tudok szerezni, amivel valószínűleg sokkal előrébb leszek, mint bárki más. Számomra az volt a legfontosabb, amikor a duális partneremet kiválasztottam, hogy mennyire lesz jó a munkaköri légkör, az emberek tapasztalata, a gépek felszereltsége, és azért döntöttem az Erkli Faipari Kft. Mellett. Az iskolában elszerzett szakmai tapasztalatot sokkal kényelmesebb és jobb összekötni gyakorlati helyen kapott szakmai tapasztalattal, akár gépek beállítása, akár gépek karbantartása. Mindent elmondtam. Ezt vágjuk a végén.